Még egy példát mutatok, ez egy kicsit bonyolultabb lesz, de nagyon szép, és nagyon szeretem ezt a példát, mert nagyon sok mindent meg lehet ennek segítségével mutatni. Nos, hát itt az előző menetben egy per véletlen áll, most pedig, nézzék csak, ezt innen kitörlöm, és választok 5 darab véletlen számot. Véletlen oda, úgy négy, aztán ugyanez az utasítás jön még ide is, oda is, oda is, oda is, tehát 5 darab véletlen szám, és ebbe a sárga cellába beleteszem az 5 véletlen szám közül a második legkisebbet. Erre van egy jó Excel utasítás, kicsi. Ezek közül vedd ki a második legkisebbet. Nézzük meg, hogy kivette, megtörténte, 0,31 itt van, tényleg 0,21 kisebb nála, az összes többi nagyobb nála. Másik kísérlet, 0,11, hát valahogy igen, ő kisebb nála, tehát ő a második, 12, 19, 77, ezek nagyobb. Jó? Tehát akkor 5 véletlen szám közül a második legkisebb. No, a dolog nagyon is életszerű. Hát hányszor van az életben az, hogy van több adatunk, az adatokat nagyság szerint sorba rendezzük valamiért, és mondjuk a második legkisebbre vagyunk kíváncsiak. Hát ezt szerintem kézenfekvő, hogy a gyakorlati alkalmazások ilyet produkálnak. Én az egyszerűség kedvéért egyenletes eloszlású, random számokat vettem, de itt tehetnék eme 5 cellába bonyolultabb utasítást is, de most ne csináljuk ilyet. Na most akkor, itt a másik lapon azt fogom csinálni, hogy beiktatok 5 oszlopot, és akkor megfogom ezt a 6 cellát, Ctrl-C, Ctrl-V-vel odalököm, és akkor amit itt csináltam, azt mindenhol megcsinálom, illetve a kicsiségvételét is. Tehát akkor itt most megjelenik előttünk ezen az ábrán, nem igazán látványos most még a dolog, hanem mindjárt az lesz, a második legkisebb random számnak a pontfelhője, 0 és 1 közötti értékekről lévén szó, az intervallumot is 0 és 1 közé teszem, viszont a léptéket akkor 1/10-nek választom, és akkor a számot sem elég egészként ábrázolni, hanem itt alul, itt ügyetlenkedek rajta, de valahogy nem sikerül. Na most fog sikerülni írni, 1/10-es jegyre mutassuk azért, és akkor így lesz nekünk egy gyönyörűséges ábrán. No, vegyük észre, hogy nem egyenletes az eloszlás. Még azt is látjuk, hogy az eloszlás a bal oldalra inkább tolódik, mint a jobb oldalra. Hát persze, a második legkisebbet vettem az 5 közül. És akkor felmerül az emberben, hogy lehetne ennek a sűrűségfüggvényét meghatározni. Figyelem, ami módszer most következik, az egy elég sokszor alkalmazható módszer a sűrűségfüggvény közvetlen meghatározására. Tehát van 5 véletlen számom, és a második legkisebbet vizsgálom. Kíváncsi vagyok arra, hogy mi ennek az x valószínűségi változónak a sűrűségfüggvénye. Nos, a sűrűségfüggvény az az eloszlásfüggvénynek a deriváltja, tehát ideig van az eloszlásfüggvény különbségi hányadosáv, és akkor a számlálóban lévő különbséget átírom, annak a valószínűsége, hogy a nagy x az kis x és kis x delta x közé esik, ezt a valószínűséget viszonyítom delta x-hez. Nos, ami ide van írva, és azt aláhúzom, kiemelem, ez egy általános módszer arra,
hogy a sűrűségfüggvénynek a közelítését meghatározzuk. Ha megvan a közelítés, akkor abból könnyűszerrel kijön maga a sűrűségfüggvény is. Na, mert most picit gondolkoznunk kell. 0 és 1 között valahol van a kis x és a kis x plusz delta x, és a nagy X ide kell, hogy essen, tehát oda rajzoltam egy bunkócskát. Az a bunkócska, az 5 bunkócska közül a második legkisebb, tehát valahol tőle balra kell, hogy legyen egy bunkócska, és tőle jobbra kell, hogy legyen 3 bunkócska. Nos, egy picit most csalni fogok, megváltoztatom az eseményt, és a rajzot a másik ábrán mutatom, hogy fölveszem ugyanazokat a 0, 1, x és x plusz delta x értékeket, meg a ide beleeső bunkócskát is, de azt mondom, hogy ez az egy bunkócska most 0 és x közé essen, az a 3 bunkócska pedig x plusz delta x és 1 közé essen. Ez az esemény nem ugyanaz, mint ami fönnáll, de érezhetően a delta x kicsike, akkor nagyon kicsit tér el tőle, és tényleg meg lehet mutatni, hogy delta x nagyságrendben az az esemény, amit ez a rajz reprezentál, ennek a valószínűsége alig tér el az eredetitől, tehát írhatom azt, hogy egy bunkócska esik 0 és x közé, egy másik bunkócska esik x és x plusz delta x közé, és 3 bunkócska esik x plusz delta x és 1 közé. És ne felejtjük el, osztottunk ott is delta x-et, most is osztottunk. Nos, a számlálóban lévő esemény, én egy picit átírom, meg fogjuk látni, hogy milyen hasznos lesz az, hogy most azt mondom, hogy nem egy bunkócska essen 0 és x közé, hanem az első random szám essen az 5 közül 0 és x közé. Aztán nem valamelyik az 5 közül, hanem pontosan előírom, hogy a random 2 essen x és x plusz delta x közé, és akkor a többi 3 x plusz delta x és 1 között lesz. Ezáltal jó alaposan megváltoztattam az eseményemet, mert most mutatom itt a kivetítésen is, hogy miről van itt igazából szó. A 5 szám eredetileg nem nagyság szerint állt, hanem ahogy jöttek. A legelsőt hívtam random one-nak, kötöttem be mindjárt, random rnd1, a második, harmadik, negyedik, ötödik pedig volt a random 2, 3, 4, 5. És az, hogy valamelyik bunkócska essen 0 és x közé, az nem ugyanezt jelenti, mint hogy a random 1 essen 0 és x közé. Tehát ez az esemény, ami is alul áll, ez sokkal kevesebbszer teljesül, mint az, ami ott fölül áll, de a két valószínűség nagyon szoros kapcsolatban áll egymással, mert fönt az 5 közül akármelyik lehet ez a bunkócska, itt pedig az elsőt írtam, tehát 5 alatt az 1-jel megszorozva ezt az alsó valószínűséget, megadjuk a szabadságot annak, hogy ne csak a random 1, hanem a 2, 3, 4, 5 is jogot kapjon el, hogy ide kerüljön. Aztán, ha már tudom, hogy ki lakik itt, akkor, hogy ki jön x és x plusz delta közé, az a maradék 4 közül jelenti akármelyiket, és akkor a maradék 3-ból az a maradék 3 már x plusz delta x mögé esik,
Tehát ha beszorzok ezzel a 20 értékkel, akkor ez az alsó valószínűség 20-szal beszorozva kiadja a felső. Na most, az alsó valószínűségnek az a szépsége, előnye, hogy az gyönyörűen kiszámolható, egyenlő, 20, és akkor random 1, 0 és x között van egy x. Ennek a valószínűsége x. Random 2, x és x plusz delta x között. Hát az delta x valószínűség. Random 3, x plusz delta x és 1 között. Annak a valószínűsége 1 mínusz x plusz delta x. Ugyanezt kell tudni a random 4-nek, meg a random 5-nek is, a függetlenség miatt a szorzás, a hatványozást van nyilvánul meg, volt még ez a delta x-szel való osztás, most is ott van. A delta x kiesik, és amit kapunk, az közelítőleg egyenlő 20x 1 mínusz x a köbönnel, hiszen a delta x az picike. És nézzék fel, itt áll előttünk egy csak x-től függő képlet, a sűrűségfüggvényből indultunk ki, úgyhogy azt mondhatjuk, hogy a 20x 1 mínusz x a köbön adja a valószínűségi változóknak a sűrűségfüggvényét. Hát, hogyha én most Rips-Ross megszerkeztem ennek a függvénynek a grafikonját, és megcsinálom, de miért ne? Tehát a kis x meg a sűrűségfüggvény értéke lesz itt most ábrázolva mindjárt. Így. A kis x az megy nullától, mondjuk veszem 1/100-ával, de ez kicsit ezerben nem kell, fölösleges, ekkora pontosan így. Akkor beállítom a tizedesek számát 2-re, és lehúzom 1-ig. Tehát készítek egy ilyen táblázatot a lehetséges x értékek követésére, ott van, és most valahol beírom a sűrűségfüggvény képletét, hogy 20 szorozva x-el, ráklikkeltem, szorozva, zárójel 1 mínusz x, becsukom a zárójelet, hatványkitevő 3, ugye ez a sűrűségfüggvény képlete. 20x szorozva 1 mínusz x a köbönnel. Fölviszem, leviszem, és akkor most készítek róla a Rips-Ross egy ábrát. Beszúrás, és ez is egy ilyen ábra, de így. Ott van a sűrűségfüggvénynek az ábrája. Úgy ezt az ábrát tessék összevetni a pontfelhő ábrájával, Ctrl-C, és ide alárakom, aztán elrendezünk mindent szépen, kihúzzuk ugyanolyan hosszúra. Igen, itt a skála az még nincsen jól kialakítva, nullától 1-ig menjen, 1/10-esével, és akkor most már szép is. No, tessék a pontfelhő és a sűrűségfüggvény grafikonját együtt nézni. A pontfelhőben sűrűsödik, aztán csökken a sűrűség, itt a sűrűségfüggvény értéke nő, aztán csökken. Ez a sűrűségfüggvény a matematikai modellje annak, amivel itt sok kísérletet végeztünk. Tehát ez egyetlen kísérlet a szóban forgóval változóra, ezen alapon van sok kísérlet, és azokat ábrázoltam ezzel a technikával, és akkor itt pedig a matematikai sűrűségfüggvény, amit levezettünk. Ezeknek a fogalmaknak kell az önök világképében és gondolkodásában összeállni, és látni azt, hogy hogyan tudjuk meghatározni a sűrűségfüggvényt,
az mit jelent, hogyan viszonyul a pontfelhőhöz, és így tovább. Ezt megszévelem. Most egy tárlat